Kajakházat építek 250 blokk magasra az égben. Nem történhet baj, teljes a... Jaj, leestem. Cím nem hazudott, mert 250 blokk magasra építek házat az égbe. Ez elég különleges videó, mert ehhez hasonlót még nem láttam egyébként. És én kíváncsi leszek az eredményre, mert még nem csináltam ehhez hasonlót, szóval ja, megépítek egy alapot a háznak, aztán még építek köré még szobákat, mert úgy lesz a tuti, úgy lesz a menő. Ja, ehhez hasonló szobák lesznek, nem lesznek túl nagy, nem lesz túl pici, de azért igyekszem jóra elkészíteni, de egyébként ha tetszik a videó, akkor lájkolj, ezen felül iratkozz fel, hogy elérjem a 300 feliratkozót. Na, megépítem a teraszt, mert miért ne? Terasz is kell a házhoz. Szóval, ja, az sem lesz túl nagy, viszont megvan a háznak az alapja. Szóval most jöhetnek az oszlopok, ami természetesen fenyőrönkből lesz, mert mi másból. Szerintem ez passzol a legjobban ehhez a blokkhoz. Legyen mondjuk 3-4 blokk magas, és akkor ezzel tökéletesen meg leszünk. Hopp, az nem oda kéne. Ja. Felhúzok pár oszlopot, hogy lássátok, hogy néz ki majd a ház. Remélem, hogy tetszik nektek eddig, hiszen megvan az összes oszlop. Most jöhet a fal. Nem tudok beszélni. Szóval jöhet a fal, az természetesen Deep Slate-ből lesz, mert az néz ki a legjobban. Egyébként, szóval felhúzom a falat. Lesznek ablakok, tárgyak nem hiszem, mert a ház felépítése a fontos, nem a tárgyak, természetesen. Gyors megépítem a falat, és jövök. Na, elkészült a fal, ezen felül az üveg, most megépítem a teraszt, mert az elég fontos eleme a háznak. Ha már az égbe van, legyen terasz, legyen kilátás, szóval megépítem gyorsan. Ez nem lesz olyan különleges, egyébként legyen teteje? Azon gondolkozom, építsek ennek tetőt. Amúgy úgy a menő, szóval építek ennek tetőt, mert why not, szóval lesz egy teteje, ez lehet később változik. Ja, meg lett a ház, a terasznak a teteje. Elég jó lett, mondjuk így nem tudok bejutni egyébként, szóval ez elég szomorú. Na de nem baj. Most jöhet az utolsó oszlopa a ház falának egyébként. Ezt felhúzom, és erre jön majd a tető, ami különlegesebb lesz, mint gondolnátok, mert én nem hagyományos tetőt építek majd, hanem sokkal különlegesebbet. Na, ez fél blokkokból lesz a tető, nem blokkból, nem lépcsőből, fél blokkból. Fölhúzok erre egy sort, és a fél blokkból való tetőépítés azért jó, másrészt, mert nem spawnol rá mob, egyébként, ráadásul jól néz ki. Jól kinéző lesz egyébként. Bár nem lakunk majd ebben, ez csak a videó kedvéért csináltam ezt a világot, ezt a házat, de attól függetlenül még jóra megcsinálom természetesen, és na, így fog menni a tető, ahogy most láthatjátok. Szerintem tökre menő, főleg a végeredmény elég menő lesz, én már most látom előre. Szóval gyors megépítem a tetőt, és igazából jövök. Na, elkészült a teteje a háznak, ezzel már a ház 90%-a. Egyébként megmutatom kívülről, elég jó lett, viszont én arra gondoltam, hogy ezt a tetőt lebontom a francba, mert nekem ez eléggé zavar, szóval ezt a tetőt eltávolítom, és igazából jövök. Na, elkészült a ház 100%-a, ezt a házat építettem 250 blokk magasan az égbe. Ha tetszett a videó, jelezd egy lájkkal, iratkozz fel, találkozunk legközelebb, szevasztok!